Évtizedes hagyomány már a Bonyhádi Széchenyi Általános Iskolában, hogy minden tanév októberében a város óvónői meglátogatják egykori óvodásaikat, akik már az iskolapadban ülnek. Az utánkövetés célja, hogy a dadák visszaigazolást kapjanak arról, hogy mennyire voltak sikeresek az óvodai fejlesztő foglalkozások, és hogy hogyan állják meg a helyüket a gyerekek az iskolában. Nagyon sok fejlesztő játékot játszunk, és egyénileg is fejlesztjük őket. Az érzelmi oldalt azt meg kell támogatnia a szülőknek is. Mi azzal tudjuk felkészíteni, hogy ott az óvodai közösségben, ott egy jó közösségünk van, és ezzel próbáljuk arra motiválni, hogy majd az iskolában is megtalálja a helyét, alkalmazkodni tudjon, be tudjon illeszkedni. Az óvodapedagógus hozzátette, az oktatók is szívesen beszélgetnek új tanítványaikról, hiszen így közelebb kerülhetnek hozzájuk. Steiner Krisztián, az iskola igazgatója úgy nyilatkozott, azon kívül, hogy nagyon megható látni, ahogy a 6-7 éves gyerekek az óvónők nyakába borulnak, nagyon hasznosnak is találja ezt a szakmai napot. A mi pedagógusaink, tanítónőink is várják ezt az alkalmat, hiszen minden ilyen találkozást követ egy szakmai megbeszélés, ahol meg tudják beszélni, hogy az óvodában hogyan viselkedett a gyermek, most hogyan teljesít, és igazából nagyon tanulságos ez mindkét fél számára. Mi pedig örülünk, hogy az óvónőket vendégül láthatjuk ezen az eseményen. A Bonyhádi általános iskolákban összesen 6 első osztály indult, közel 150 gyerekkel.